Sziasztok! Itt vagyok a közlekedési múzeumban, és itt fogok nektek videózni Szentendrén villamosokat, buszokat, trollikat, meg héveket, ami nekem tetszik. Itt van egy régi villamos, 3200, ez volt a régi BKV-s száma, ott a régi ülése, szép régi lyukasztója, amit így be lehetett így kattintani. Elég szép régi élményem, vagy hát nekem nem volt még az élményem, mert én ilyenen még nem utaztam, akkor még nem születtem meg, amikor ez közlekedett, valaki megnyomott egy ilyen csöngőt, meg ott megy a mellettünk a hév, ami forgalomban van, ami a BKV-nál közlekedik, de nem fontos. Beszeretnék nektek mutatni, ez egy olyan villamost, pontosan nem tudom, hogy mi a neve, de az a 30A vonalon közlekedett, 37, 50, ennek ilyen régi Ikarus 280-as ülése van. Most nem zoomolok rá, mert nehogy azt írja ki, hogy nem tudok zoomolni. Egy kicsit szokatlan, meg nem mondanám ijesztőnek, ott a régi ülése. Ilyen Ikarus 280, ilyen régi, mint a BPO 479, meg bármilyen, amire rágondoltok. Ilyen ülése van. Aztán itt a hátulja vagy az eleje, nem tudom. Nagyon izgi és nagyon érdekes lesz ez a videó, nem maradjatok le minden részről se. Minden pillanatstopoknál se álljatok le. És még feltétlenül föl fogok menni a járművekre, ami ki van nyitva. Kicsit csöpög az eső, de mindegy. Itt van 802-s B hév, valami ilyen a neve. Ez nagyon régi, ősrégi lámpája van, itt a tábla, ami ki van rakva. Mondok egy izgalmasat nektek. Ki van nyitva, és föl is tudok nektek menni, és nem tudom videózni. Hát elég régi bőrülése van, kicsit büdös van itt, ha elmondhatom nektek. Meg pár ilyen sajnos ki van szakadva, valaki régen megrongantták a 90-es, 80-as években, mint itt is, még itt is. Meg összefirkálták, meg ott valami beégett, de inkább most már később bemutattam, mindegy, bemutattam. Leülök az ülésére. Hát, ilyen régi illata van, ilyen ősrégi bőrillat, meg ilyen izzadságszag. De nagyon szép ez a hév. Akkor le is jövök, lekaparták ezt a piros nagy részét, ezt a lyukasztón. A BKV-s régi lyukasztón. Akkor le is jövök. Le is ugrottam. Sziasztok, újra itt vagyok, vagy hát újra megnyomtam a gombot. Egy nagyon élvezetes metrót szeretnék nektek bemutatni, amiben a BKV azt írta, hogy ez volt a kedvenc, vagy ez volt az a metrójuk, ami nekik nagyon, vagy az volt a legkomolyabb, legújabb metró, nem ilyen régi M3-as, meg régi Panda, vagy nem Panda, az egy új, hanem a vízipók, meg a régi metrók. Ez volt az új metrójuk, ebből egy darab, egy fél szerelvény megmaradt a Szentendre közlekedési múzeumnak. Már pár éve, mondjuk, hát nem pár éve, már 10 éve vagy 15 éve már idehozták ezt a metrót. Hát most nem tudom mi a neve, sajnálom, pedig tudtam, mert néztem olyan videót, amiben ezt videózták, meg lehet, hogy régebben ezt láttam, de nem láthattam. Akkor még fölmegyek 2 trollira. Nem maradjatok le, és tartsatok velem még ott is. Köszönöm szépen nektek. Bemegyek, nagyon csöpörög az eső. Ha fizettek a Szentendrei Közlekedési Múzeumnak 500 forintot, akkor lehet fényképezni, lehet kamerázni, és fel is tudjátok rakni a YouTube-ra, meg a közösségi médiátokra, amire szeretnétek, és ti is tudjátok élvezni, ti is tudjátok lefotózni, levideózni, meg szórakozni is tudtak a videón. Éppen oda tartok a 2 trollihoz, amit megígértem nektek. Itt 2 trollibuszt is láthatok. Ez Ziu 9-es trollibusz, aminek a száma 945, ott a régi vezető ülése, 78-as vonalon közlekedett a keleti pályaudvaron, ha jól tudom. Nem biztos, hogy mindent elolvastam. Feltétlenül följövök. Egy picit izgulok, tehát ilyen, amikor videózok, és egy régi járművön vagyok. Itt a régi bőrülése. Olyan, hogy az a padló leszakadna, pedig nem szakad le, csak mégis olyan érzésem van. Innen jó lehetett videózni, amikor videózták a 90-es években, vagy nem 90-es években, hanem a 2010, vagy valamikor régen, amikor ez közlekedett.
Na itt van hátulja, itt egy szovjet troli, vagy szovjet idők után közlekedő troli. Erre is följövök. Ennek nem mondanám, hogy szép az ülése, itt a vezetőfülkéje. Ez ilyen szovjet, vagy hát ilyen régi ülése van. Erre most nem ülök rá. A bőrülés, sima bőrülés, az jobban tetszik nekem, mint ez a fajta. Hátulját most nem mutattam meg, most megyek előre. Régi harmonika ajtós. Így be tudja itt tolni nem akarok mindegy hozzáértem, nem baj. Bele tudja tolni egy gombbal azt a harmonika ajtót is becsukja. Ezzel köszönöm is nektek, hogy velem tartottatok ebbe a videómba. Ti is jöjjetek el a Szentendrei Közlekedési Múzeumba, leglátogatni, videózgatni, fotózgatni. Akkor sziasztok!